Imid, Lénárd Peti nagyon jó rajtolt, nagyon jó kapta rajtolt, Baló Tomi harmadik helyen fordul, el tud fordulni a mező, így van. Igen. Jó, tehát nézzük, Lénárd Peti, Kalivoda Imi, Baló Tomi, Irmai Zoltán, Kispataki Viktor az elsőt, Kukkel Laci a hatodik, Baló Tomi a második, Irmai és Kispataki Viktor már a harmadik, óriásit előzött, kettőt is befűzött két kanyarba. Lénárd Peti tartja egyelőre az első helyét, de hát Baló Tomi szorosan a nyomába, Kispataki Viktor is. Baló Tomit érte utol, Kalivoda Imit most Irmai Zoli szorítja ki. Így van, meg is van. De ez egy nagyon kemény rajt volt. És nézzük, Kispataki Viktor elképesztő, kettőt előzött, óriási, amit csinál. Óriási. Viktor az első, Peti a második, Tomi a harmadik, Irmai Zoli negyedik, Kalivoda Imi, Kukkel Laci. A pillanat